Tamás, te mit fejnhajdelkodsz? Fernahajdelkodsz, az onnan vetted ezt a zót? Honnan vetted ezt a zót, hogy fernahajdelkodni? Ajaj. A drónocskának az első olyan repülése, ami a városba történt. Amúgy tök jó így fentről nézni a várost. Nem, mert akkor, hogyha benne szállhatok, akkor nem merem izélni. Szia, kicsim! Tessem az én a repülőn. Nem soká találkozunk. Tamás utazik haza, és most felviszem a repülőtérre Budapestre, illetve hát ő felviszi saját magát, csak én nekem kell visszahozni az autót. Itt vagyok a Ferihegyi repülőtéren, ami igazából már nem is Ferihegy, hanem Liszt-Ferenc repülőtér. Másodjára járok úgy, hogy megszívom a parkoló jeggyel, mert nem tudom, valami oknál fogva nem enged ki a beléptető rendszer, illetve a kiléptető rendszer nem enged ki a kártyával, úgyhogy most is úgy jártam, majdnem bent ragadtam. Nem tudom, meséltem-e már nektek azt, hogy hogyan szereztem? Mármint azt a drónt, amit elfelejtettem elhozni. Az egyik nézőm még júliusban írt nekem egy levelet, és mivel látta az egyik vlogot, amiben kitértem arra, hogy szeretnék magamnak vásárolni én is egy drónt, tehát írt egy levelet, amiben felajánlotta, hogy segít nekem szerezni egy ilyen drónt. Most annyira nem akarok nagyon kitérni, hogy pontosan miben és hogyan segített, nevezzük Zoltánnak, és hát ő segített nekem megszerezni ezt a Mavic Pro-t, ezt a drónt, amit nagyon-nagyon szépen köszönök neki. És hát Márkóról se feledkezzünk meg, ő pedig a fia, kisfia. Ők ketten hűséges követői a vlognak. Csak azért említettem meg, hogy lássátok ti is, hogy vannak még olyan emberek, akik nem csak a saját életükkel, saját problémájukban vannak belekeseredve, hanem igenis szeretnének másoknak is segíteni lehetőségükhöz képest. Most úton vagyok haza Makóra, körülbelül még egy órás út áll előttem. Nagyon sajnálom, hogy nem hoztam magammal a drónt, mert itt egy picit megröptettem volna, itt a pihenőbe. Láttunk volna szép, érdekes tájképeket, nem csak Makóról, hanem kicsit máshonnan is. Ezen a nyáron még tervezek elmenni helyekre, ahol lehet még szép drón képeket készíteni. Mellesleg nagyon remélem, hogy ez a kis szelecske, amit fújdogál, nem fog nagyon bennünket zavarni, nem fog bele hallatszódni a videóba, már csak azért is, hogy ez a döglött macska mennyire jó szuper, legalább most lehet tesztelni élesben. Most már elég a szájtépésből, most már nekiindulok, mert soha nem fogok hazaérni. Találkozunk Makón! Megérkeztem. Az előbb hallottam valami hangokat. Kis babasikítás, vagy valami hasonlót. Sofinak vettünk egy ilyen kültéri medencét, és abban raktunk most vizet. Előszeretettel szeret benne, ezt jól megmondtam, előszeretettel szeret benne pancsolni. Szerintem ott vannak még mindig kint. Gyertek, nézzük meg. Szia, apa! Sziasztok! Nem még jöttünk ki a medencéből. Hogy a fülcsíztünk. És jó volt fülcsízni? Boldog névnapot kívánok neked, szintén. Köszönjük szépen, hogy köszönöm szépen, nem köszönjük, de egy dologgal még tartozol nekem, meg a nézőknek. Meg igen, még egy valakinek. Igen, hozom. Ma mindenki hozom. Kinyissuk.
Ezt a csomagot kinyissuk? De az nem a tia cica. Az Gabié. Akkor mindjárt kicsit hátrébb kell rakni a kamerát, hogy mindenki beleférjen. Én nem akarok benne lenni. Én sem. Na ne szórakozzatok már, akkor mindenki fogja. Na együtt mondjuk Szofival. Na, Szofival bonts ki. Na nézzük csak, mi van a csomagban. Doppergés. Doppergés. Vállalható? Hoppá! Hoppá, hoppá! Kukucs! Mi van itt? Hát ez nagyon cukorfalat. Szuperszonikus! Oda bele akarod. Selfie botot! Nyomunk egy selfie-t, Szofi. Szofi, selfie? Kérd telefont? Kérünk szépen egy telefont hozzá. Tedd föl a szemüvegödet. Most mi van? Nézzük már, ez hagyjál már, hogy ez ilyen szivacsos, fölni tőli a kis kezecskédet. Tovább a fotókészítő. Valahogy, várjál. Segítsetek, segítjetek ezt, most mit nyomjam, hogy jól legyen. Itt ott van a fényképező, van. Akkor azt nyomjad. Szofi, első selfing, szemüvegötted. Tedd föl a szemüvegödet. Így is jó. Köszönöm. Cheese! Nagyon jó ez a selfie bot. Nem töri fel az ember kezét. Tényleg esküszöm. Pedig én szoktam kapálni is ritkán. Hát a kaponyele az nem szivacsos. Vagy nálatok a kaponyele is szivacsos? Az nem szivacsos. Azért nem? Kell a selfie bothoz a szivacsos. A kimélő. Csinálunk egy közös selfie-t, amit el fogunk neked küldeni. Oké, csinálunk egy közös selfie-t. Na, akkor mindenki álljon ide a szép fényhez.